Üdvözlök mindenkit a mai beszélgetés alkalmával. Egy érdekes kis programra fogom felhívni a figyelmet, de először egy kis bevezetés. Mi az a legnagyobb probléma egy terminálos munkával, és miért határolódnak el sokan a terminálos munkától? Természetesen azért, mert hogyha valaki megtanul valamit, mondjuk a terminálos munkát, a parancsokat, akkor még nincs vége a dolognak. Be kell gépelni jó hosszú parancsorokat. Gyakorlatilag az emberek megijednek attól, hogy sokat kell gépelni. Egy-egy parancsot, hogyha összeraknak, kimásolnak internetről innét-onnét, saját képükre szabják és használják, akkor két probléma van. Egy, rengeteget kell gépelni utólag is, tehát a következő feladatnál, ugyanennél a feladatnál újra be kell gépelni. Kettő, úgy elfelejti, hogy csaknak. De egy esetlegesen ilyen hosszabb parancsot fejből nem fogok tudni begépelni, ez egyértelmű. Milyen jó lenne az, hogyha ezeket a parancsokat le lehetne menteni, és később felhasználni egy-két billentyű kombináció beütésével. Igen, tudom, hogy van olyan lehetőség, hogy alias, írtam is róla a cikket, illetve természetesen, ha jól emlékszem, volt róla videó is. De az aliasszal mi a probléma? Az, hogyha én összeállítom ezt a parancsot, és használom, lefut, és utána meg kell nyitni a BAS RC-t, illetve az ESH RC-t, és akkor oda be kell írni. Aztán elmarad, és utána két hét múlva gondolkodok, hogy hú, mi volt ez a jó kis parancs, ami az összes alkönyvtárat összecippeli, összetömöríti, és utána nekem nagyon jó, mert gyorsan lefut. Oké, milyen jó lenne, hogyha egy betű, kettő, három, négy betű beütésével ez a parancsor eltárolódna automatikusan, és egy listából a későbbiek folyamán elő tudnánk keresgélni. Erre a feladatra kitaláltak egy nagyon jó kis snippet kezelőt, kis töredék kezelőt, hogy lefordítsam magyarra. Ő eltárolja az összes parancsot, amit szeretnénk. Azaz, első körben telepíteni kell. Természetesen a leírásba be fogom tenni annak a GitHub oldalnak pontos címét, ugye tudtok menni, telepíteni, tudjátok telepíteni, nagyon egyszerű, mert a legtöbb a nagyobb disztribúciókhoz ott van a friss csomag, és azokat telepíteni kell. Következő lépés, telepítés után elindítod, hogy PET, kiderül, hogy működik, tehát valóban rendesen telepedett, és utána még egy, vagy kettő, kinek, hogy én egy lépéssel megoldottam a problémát, egy lépést kell tenni. Be kell írni a BAS RC-be, vagy a ZSH RC-be, vagy a FISH megfelelő állományába azt a parancsot, azt a függvényt, amire elindul ez a parancs. Tehát megkeressük, itt szépen lemegyünk, és regisztrálni kell ezt a komandot, ezt a parancsot a BAS RC-be, természetesen a BAS RC-be, oda van írva, vagy a ZSH RC-be, ZSH-t vagy BAS-t használsz, ezt szépen bemásolod. Odafigyeled, hogy a végétől az elejéig be legyen másolva. A funkciókról írtam egy nagyon rövidke kis cikket, nagyon kényelmes dolgok, és a zárójel, utolsó zárójel is belekerüljön. Gyakorlatilag ennek így kell kinézni, funkció, a funkció megvan, zárójel megvan, és ide a prev. Nálam prev van ide beírva, ez lesz az a hívószó, amivel meghívjuk ezt a parancsot, és ő elvégzi azt a munkát, amit ide leírtak neki. Azaz a prev helyére akármit írhatsz. Itt van ez a hosszú parancs, lefuttatjuk, természetesen lefuttatjuk, mert annélkül a prev az nem fog nekünk működni, tehát hiába hívjuk meg azt a lehetőséget, nem fog nekünk működni. Az utolsó beírt parancsot fogja ő eltárolni ezzel a prevvel a saját kis agyába. Oké, lefutott a parancs, odafigyeltem természetesen, hogy a parancs valóban jól működött, de leellenőriztem, működik. Igen, el szeretném tárolni, meghívjuk a prevvel ezt a lehetőséget, és ennyi. Azt mondja, hogy command, tehát a parancs ez lesz, le is ellenőrizheted, hogy ugyanazt írta be oda, amit kellett, természetesen még hibát nem találtam bele, és van egy megjegyzés, nekem annyi lesz a megjegyzés, hogy cip al dir, és utána természetesen leenterezem. Ennyi volt az egész, lehet látni, hogy a hivatalos promptot visszakaptam, dolgozhatok tovább. Oké, szeretnék én ezzel valamit csinálni, későbbiek folyamán, eltelt egy hét, elfelejtettem a parancsot, szeretném újra ezt a parancsot lefuttatni, hiszen azért a tömörítés tömörít már be az összes alkönyvtárat, nálam olyan napi szintű dolog. Mit lehet ilyenkor csinálni? Beírom, hogy PET, és
kötőjel H. A helpet mindenki értelmezheti a feladatokat, a lehetőségeket, hogy miket lehet a pettel csinálni. Nyilvánvalóan jelen pillanatban nem újat szeretnénk felvenni, persze föl lehetne venni, természetesen keresgélni is lehet, szinkronizálni is lehet egy adatbázissal, és mindenféle egyéb dolgokat lehet vele csinálni. Nyilván nekünk a gyorsaság kedvéért annyit kell csinálni, hogy az előző parancsot szeretnénk előteremteni, írja már be nekünk ide, a parancsorba beírjuk, hogy pet, exec, és enter. Kapunk egy választómenüt, villámgyorsan kaptunk egy választómenüt, ahol nagyon kényelmes helyzetben vagyunk, a megadott szöveg, aminek elneveztem ezt a parancsot, azt is látjuk, illetve látjuk itt a parancsot, és le tudod ellenőrizni, hogy igen, ez a parancs, azért nagyjából emlékszek rá, illetve természetesen a megnevezése is itt van. Aztán leföl billentyűvel oda navigálunk, és leenterezzük, és utána nem kérdez, nem dumál, nem kérdezi meg, hogy ja, te biztos, hogy itt akarod? Ja, te légy szíves megnézni még egyszer, nem. Nem írja bele a parancsorba, nem kérdez, elindítja azt a parancsort, amit te ott megadtál. Gyakorlatilag, hogyha visszalapozunk oda, majd elindult, annyit látsz majd, hogy pet exec, leenterezed, megkapod a választólistát, és utána automatikusan ide bekerül a parancs, és le lesz futtatva. Kényelmes? Igen. Nem kell gépelni. Annyit kell beírni, hogy pet exec. Már sejtitek, hogy a pet exec beírása is nekem nagyon hosszú, de be kellett mutatni azt, hogy hogyan működik, tehát hogy pet és a parancsot hozzátesszük, a kapcsolat hozzátesszük, és utána gyakorlatilag villámgyorsan lefut. Nyilván én a pet exec helyett mást használok. Mit használok? Természetesen csináltam egy aliaszt, egy álnevet, beírtam, hogy aliasz, adtam egy nevet PE. Akkor az idézőjelek kettős idézőjelbe kell beletenni természetesen, és az egyenlőség jel előtt utáni nincs üres hely, és beírtam a pet exec parancsot. Ennyi. Gyakorlatilag nekem a PE beírásával megkapom ezt a választólistát. Nyilvánvalóan itt különböző konfigurációs beállításokat lehet tenni. Én nem szoktam hozzányúlni a konfigurációjához, de megmutatom azt, hogy mit és hogyan kell állogatni. A mit és hogyan kell állogatni, szerintem senkinek nem okoz semmi gondot, hogy a saját könyvtáradba, a .config könyvtárba megkeressük a pet elnevezésű kis programocskának a konfigurációs állományait. Kettő darab konfigurációs állomány van, és gyakorlatilag mindenki látja, hogy egy toml kiterjesztésű állomány. Ez nagyon jó, mert szöveges szerkesztésű állomány, gyakorlatilag pofon egyszerű az összeállítása, nem okozhat semmi problémát. Nézzük meg a konfigurációs állományt, nyissuk meg. Ennyi a general, ami számunkra fontos, hol van a snippet file, megadhatsz másik elérési utat, az editor. Az editort megadhatod, hogy mivel szeretnéd ezt szerkeszteni, gyakorlatilag, hogyha ped edit beírásával indítod ezt a szerkesztést, akkor ezt a szerkesztő programot hívja meg. Én azért, hogy a konfigurációs állomány helyét is meg tudjam mutatni, kézzel indítottam el. Akkor egy méretet tudsz adni, itt alapesetben ehhez hozzá nem kell nyúlnod, ez adja meg, hogy hogyan keressen meg az adott állományba, a következő konfigurációs állományba a snippeteket, ezeket a parancsokat, gyakorlatilag nem nyúlunk hozzá, illetve a szortírozásnak a lehetőségét is be tudod állítani, hagyjuk az egészet úgy, ahogy van, én ehhez nem szeretnék hozzányúlni, teljes mértékben megfelelő ez nekem. A beállítási file a snippet file lesz, az állományt megnyitjuk, látható, a snippet részhez nem nyúlsz, oké? Tehát ezt nem kell szerkeszteni, nem szabad szerkeszteni. Ha az előbb az FZF keresésre, azt a kis sort, amit mutattam, hogy az nem nyúlunk, mert az keresi meg a dolgokat, akkor ott megvan adva pontosan ennek a fejlétszerűségnek a neve, tehát ez jobb, ha nem nyúlunk, mert akkor nem fogja szegényem megtalálni. Akkor megadtuk azt, hogy milyen névvel fusson, tehát milyen név legyen ott elől. Hát természetesen cip áldér, megadtam, begépeltem be, hát a kimenethez nem kell nyúlni, általában ehhez nem kell hozzányúlni, kimenetes dolgokat elolvasod a leírásba, én az elmúlt
akárhány év, amióta használom, jó régen használom, azóta ehhez nem nyúltam, illetve egy teget lehet hozzátenni, nem szoktam teget hozzátenni, és a command, természetesen a command, a parancs, command, üres hely, egyenlőségjel, üres hely, és utána idézőjel közé beírod pontosan azt a parancsot, amit szeretnél. Gyakorlatilag én azt szoktam követni, hogy a parancsot lefuttatom, igen, meggyőződök arról, hogy ez szépen működik, és akkor a prev parancsal, illetve függvénnyel, mert ez a függvény a bas ercénybe, függvénnyel meghívom ezt a beírogatós kis dolgot, ő szépen beírogatja, és utána megadom természetesen a megjegyzést, hogyha szeretném megadni. Érdemes megadni, mert ez szerint van beállítva alapértelmezetten a sorrend, nem szoktam hozzányúlni egyébként, és utána már leenterezem, és ide bekerül ebbe a sorba, de természetesen kézzel is meg lehet oldani, fogod az egészet, kimásolod, csinálsz egy új bejegyzést, a snippet megmarad, ahhoz nem kell sorszámot vagy egyebet tenni, és kitöltöd a megfelelő kis rublikákat, négy sor, amiből kettőt használunk. Hát köszönöm szépen, hogy meghallgattatok! Gyakorlatilag bemutattam egy nagyon jó kis programot arra, hogy te az összes általad használt, és hosszúnak talált, és összetett, de sokszor használt parancsori dolgokat bele tudod rakni. Ahogy az előbb láttátok, nagyon egyszerűen be tudjuk írni ebbe az állományba, és utána örökre, amíg ez az állomány megvan, illetve a petet használod, örökre tudod használni, és nem kell írogatni. És egy választómenü nagyon kényelmes dolog, hiszen látod a saját megnevezésedet, látod a kész parancsort, ellenőrizni tudod, és utána rámész, leenterezed, és le fog futni. Köszi szépen, hogy meghallgattatok. Sziasztok, sziasztok! És mindenkinek jó PET használatot kívánok. Sziasztok!